Önt is megkergette már a tehene a kukoricásban? Ezt csinálta velem. Önt is megsértette már a tehene? Az ön házát is megette már a tehén, amitől felakasztotta magát? Ön is utálja a lassított felvételeket a reklámokban? Ön is próbálkozott már hagyományos módszerekkel a tehenek ellen? Pedig csak egy fújás az egész. Kaumotox befellegzett a gyilkos teheneknek.